De. Mindig azt mondja, hogy de. Mi van benne? Mi van benne? Ebben van valami. Ez micsoda? Mi ez? Doktortáska. Nyissátok ki. De, De, kapcsolni ki ott van a sarokban. Itt, az mögött. Úgy, ugye a legkézenfekvőbb helye. Azt a minden. Mi van benne? Szumetrólium biztos van benne. Nézd meg, hát ez meg... Mindig drogoljon egy tényleg. Van benne fészéva. Ja. Paplacinak a kesztyébe. Ajjaj, mi van ebbe? Oda, ide ebbe figyelj. hogy mi van ebbe. Jaj, hát Miki papát egyből vizsgáld meg. Hallgass meg. Na. Na, szumetrólium. Tudjuk, Na, hallgass meg a Miki papát. hogy megy a szíve, hallgass. Minden rendben? Minden rendben. De még mi van benne? Nézd meg a többit is. Kalapács, ez Érde. így kell Reflex kalapálni. kalapács. Ez a vérnyomásmérő, majd a mamának megméred a Akkor vérnyomást. ide Hallod? Ugye a cukrot is Nézd, ide néz, Kristóf, injekciós tűz. Nyugtatód nagymamám. megtették bele tűz. Nem. Nézd ide, Hozunk tudod az, ami van neked, ez a nagy disznóoltót. injekciós tűz. Itt kell meghúzni, Na? ott belenyom, ide nyomod Oda bele. néz. Úgy. 180 per. Itt kell pumpálni. Azt a minden. Na? És közben hallgatni kell ám a stetoszkóppal. Igen. Nem Ezzel, itt ezzel, Minden megér. Ez a gégetőtől. Ja. Le kell nyúlni a játokkal. elviszük, megmutatjuk a sűrűnek. Jó. Megkérdezted a kollégát, hogy mi a vélemény. Vagy gyógyszer. Gyógyszer van. 3-szor egyet. Nem Kinyitod. egyszerre bevenni. Nem áll. Annak ott a kalapács. Azt is fölrakod? Nézd ide, Miki papa fölrakja. Igen, ez És gégetőtől. ide vele kell nézni abban. Szerintem fordítva, lefele hajtsad. Így jó. Azt a... Doktor Rossz. Nem. Gégetüket. Ja. Ja. Doktor úr. Nézd ide, milyen csipesz. Eszik valamit? Aha. Ezek, Benne van? jaj, Fogja, felállítja, és akkor nem esik ki belőle. De jó. Na, ezt előbb is föltalálták volna. Fogja, ezt eldobja. Ja. Kristóf. De ilyen tudod mi ez, mint a giroszkóp olyan. Kristóf. Na, szurít kapod. Most már mintha jobban lenne. Ez mi? Találd, mi? igen.